Egy fiatal sportoló hiába figyel oda az ételei minőségére és eszik alapvetően egészségesen, ha az étkezések időzítése nem megfelelő, akkor könnyen előfordulhat, hogy az edzésre teljesen energia nélkül érkezik meg, vagy éppen ellenkezőleg túlságosan elnehezültnek érzi magát a gyomra miatt. Az étkezések pontos időzítése a sportteljesítmény egyik legfontosabb, bár gyakran láthatatlan része. Amennyiben a ritmus helyes, az edzésmunka gördülékenyen és hatékonyan megy. Ha viszont rossz az ütemezés, akkor korai kifáradás, kellemetlen emésztési nehézségek és a koncentráció látványos gyengülése jelentkezhet a pályán. A mai tinédgyerek mindennapjai rendkívül zsúfoltak, hiszen az iskolai órarendjük folyamatosan változik. Sokat kell utazniuk a lakóhelyük és az edzőterem között, emellett pedig rengeteg egyéb iskolán kívüli tevékenységük is van. Éppen ezért az étkezések megfelelő és tudatos elosztása a nap folyamán sokszor bonyolult feladatnak tűnik, de a fejlődés szempontjából alapvető fontosságú. A fejlődésben lévő szervezetnek ugyanis rendszeres, kisebb adagokban érkező utánpótlásra van szüksége ahhoz, hogy a fizikai és szellemi megterhelés alatt is a lehető legjobban tudjon működni. A reggeli teljes kihagyása vagy egy túlságosan könnyű, tápanyagszegény ebéd elfogyasztása a leggyakoribb táplálkozási hibák közé tartozik a sportolók körében. Ilyen esetekben a szervezetnek egyszerűen nincs elegendő ideje és lehetősége arra, hogy megfelelően feltöltse az elhasznált energiaraktárait, így a sportoló szinte teljesen üres tankkal, tartalékok nélkül vág neki a megterhelő edzésnek. Ennek közvetlen következménye a vártnál sokkal korábban jelentkező fáradtság, a technikai teljesítmény látványos romlása és az edzést követő, a megszokottnál jóval lassabb regenerációs folyamat. A másik végletet az jelenti, amikor valaki időben túl közel az edzés kezdetéhez eszik, így a szervezet még az emésztéssel foglalkozik, amikor ő már a pályára lép. Ez a gyakorlatban kellemetlen elnehezelődtséget, kínzó hányingert vagy akár komoly légzési nehézséget is okozhat, mivel a vér nagy része az emésztési folyamatokban vesz részt a gyomorban, és így nem tudja megfelelően támogatni az aktív izmokat és az összpontosító agyat. Az étkezések pontos időzítése, ami gyakran még a bevitt táplálék mennyiségénél is sokkal jobban számít, alapvetően meghatározza az elvégzett edzés minőségét és hatékonyságát. Az edzés előtti étkezés egyfajta utolsó tervezett feltöltés. Legalább 2 órával a mozgás előtt kell elfogyasztani, és olyan energiát kell biztosítania, amely könnyen elérhető, anélkül, hogy túlterhelné az emésztést. Sok tinédzser számára ez azt jelenti, hogy az ebédet 13:30 körül eszik, az edzés pedig 17:30-kor kezdődik, délután pedig egy könnyű uzsonnát fogyasztanak. Egy jól összeállított edzés előtti étkezés lehetővé teszi, hogy az intenzitás végig egyenletes maradjon. Elkerülhetőek legyenek a holtpontok az edzés közepén, és biztosított legyen a mentális frissesség. Nem kell bőségesnek lennie, de kiegyensúlyozottnak igen. Ha legalább 3 óra telik el az étkezés és az edzés között, akkor lehet teljes értékű étkezést fogyasztani. Például egy egyszerűen elkészített tésztaételt olívaolajjal és parmezánnal, vagy egy könnyű szósszal, mellé egy kis adag csirke vagy halhúst, valamint jól tolerált főtt zöldséget. Az ilyen típusú étkezés körülbelül 3 órával az edzés előtt elfogyasztva lehetővé teszi a fiatalok számára, hogy stabil energiával és nehézségérzet nélkül érkezzenek a pályára. Amennyiben az utolsó főétkezés és a tervezett edzés kezdete között több mint 4 teljes óra hosszája telik el, mindenképpen javasolt és fontos egy könnyű edzés előtti uzsonnyát is tudatosan beiktatni a napirendbe, amelynek rendkívül egyszerűnek, valamint a gyomor számára kifejezetten könnyen emészthetőnek kell lennie. Ez természetesen nem azt jelenti, hogy feltétlenül speciális sporttermékeket vagy drága étrend kiegészítőket kellene használni. Sok esetben a legegyszerűbb, teljesen hétköznapi élelmiszerek bizonyulnak a lehető legjobb választásnak.
Kiváló példa lehet erre egy friss gyümölcs, amelyhez egy lassabb felszívódású összetett szénhidrátban gazdag étel társul, nagyjából 60 perccel a fizikai aktivitás megkezdése előtt. Ahhoz, hogy pontosan kiderüljön, megfelelően működik-e az adott uzsonnya, bőven elég megfigyelni a következő edzés alatti teljesítményt. Ha a sportoló az egész folyamat alatt végig egyenletes energiaszintet tud tartani, és egyáltalán nem jelentkezik nála kellemetlen nehézségérzet vagy korai éhség, akkor kijelenthetjük, hogy jó volt a választás. Ha viszont ezzel szemben hányinger, gyomorgörcsök vagy hirtelen fellépő energiazuhanás jelentkezik, akkor az elfogyasztott uzsonna pontos mennyiségét vagy az időzítését mindenképpen újra kell gondolni és módosítani kell. Közvetlenül az intenzív edzés befejezése után a szervezetünk egy különleges biológiai állapotba kerül, amelyet gyakran csak anabolikus ablaknak neveznek. Ebben a kritikus időszakban a testünk sokkal hatékonyabban és gyorsabban képes felszívni a bevitt tápanyagokat, mint a nap bármely más szakaszában. Ez az ideális pillanat arra, hogy tudatosan megkezdjük a regenerálódás folyamatát, pótoljuk a tréning során felhasznált glikogénraktárakat, és megfelelően felkészítsük az izomzatunkat a következő megmérettetésre. Egy jól összeállított kis uzsonna, amely minőségi szénhidrátokat és könnyen emészthető fehérjéket egyaránt tartalmaz, alapvető segítséget nyújt az energiaraktárok gyors újratöltésében és a mikroszkópikus izomrostok hatékony helyreállításában. Amennyiben az edzés a késő délutáni órákban ér véget, nem feltétlenül szükséges külön köztes étkezést beiktatni a napirendbe. Ilyenkor egy bőséges és kiegyensúlyozott vacsona, amely gazdag összetett szénhidrátokban, sovány fehérjeforrásokban, valamint friss zöldségekben és gyümölcsökben maradéktalanul biztosít minden olyan esszenciális tápanyagot a szervezet számára, amire az éjszakai pihenés alatti teljes körű regenerálódáshoz és az izomépítéshez szüksége lehet. Fontos megérteni, hogy a megfelelő táplálkozás az edzésmunka szerves része, hiszen a fejlődés jelentős része nem a teremben, hanem a pihenés és a tápanyagfelvétel során történik meg. Így a tudatos étkezéssel maximalizálhatjuk a befektetett energiánk megtérülését.